mondjad! Ali úr, utána néztem azoknak, amiket mondott az emberünkkel kapcsolatban. Ezzel... És van valami? Egyelőre semmi. Viszont érdekesnek tűnik a dolog. A pasas igazolványai ugyan rendben vannak, de nem is tudom, a bankszámlái, az internetes profiljai, minden, ami... alapján azonosítani lehetne... Valahogy teljesen új. Mi az, hogy új? 4 éves. Mintha előtte nem is létezett volna. Mit is jelent az, hogy ezzel? Múlt nélküli ember! Még a nevével is azt jelzi, hogy nincs előélete. Nem tudom, de akkor folytatom a kutatást. Szólok, amint megtudok valami újat. Ráér! Mára bezár a bolt. Törődjünk egy kicsit másokkal is, jó? Bocsánat, valami különleges nap van? Na vajon? Megjött, akire annyit vártunk. Ali bátyám! Hogy vagy? Isten hozott, Bahar. Nem vársz nagyon régóta, ugye? Dehogy. Majd viszem. Jó napot. Menjünk. Miért nem ébresztettél? Ha nem alszol, egész nap kezelhetetlen vagy. Az ajtó alatt csúsztatták be. Te ezt hogy csinálod? Áruld már el! Most komolyan, Camille, mert kizárt, hogy egész éjjel itt virrasztasz. Szerintem alszol, csak amikor jövök, felpattansz, mintha ébren lettél volna, ugye? Sebnem. Jó reggelt. Kávét. Mi baja van? Felébresztetted, mi? Magától kelt. Mondjuk én se tudnék aludni, ha 2 milliót vesztenék. Nem vesztettünk el semmit. Csak vásároltunk egy trójai falovat. Azzal jutunk majd be a várba. Akarsz vasorrúbába lenni? Állarcos bál. Szeretettel látjuk önt és partnerét a szeptember 19-i jótékonysági állarcos bálon, melyet az árva gyermekek megsegítésére szerveztünk. Megjegyzés, csak a csekkfüzetük legyen valódi. Szervező Bahar Tezcan. Ő az a Bahar, akit ismersz? Igen, Eishan Huga. Valami olyasmit is mondtál... Mondtad, hogy sokáig nem tudtál a testvéréről. Valóban nem. Vajon miért titkolta előled? Majd kiderítjük. Sebnem? Igen. A kávé. Na végre megismerem.